a pásztorlány történetét, tegnapról még maradt pár sor, fejezte most a végét. Nagyszabású musical előadásból már többet is láthatott a város színház rajongó közönsége, azonban arra még soha nem volt példa, hogy egy kiskunhalasi szerző által megálmodott történetet ilyen fantasztikus látványvilággal, többségében halasi szereplőkkel és helyi rendezővel mutassanak be városunkban. A Zöldi Nikolett által írt Szeretlek, Caroline című világtörténelmi musical alapötlete már korábban megfogalmazódott a szerzőnő fejében, ám most látta elérkezettnek az időt arra, hogy közönség elé vigye első alkotását. Őszintén szólva nagyot soha nem akartam alkotni, vagyis nem ezzel a gondolattal indultam el az elején, de 1 éve kezdődött ez az egész, amikor elkezdtem leülni, hogy elkezdtem megírni a dalokat, leültem a zongorához, és utána megmutattam Jánosnak, és akkor utána mondta, hogy ez jó, és akkor menjünk még tovább. Néhány jelenet már benne volt a fejemben, szóval így bevillantak képek, de korábban már nem most 1 éve, hanem már így gondolkodtam korábban is, hogy kéne írni valamit, de úgy nem volt időm rá, és most amikor felszabadultam, akkor igazából akkor lett időm rá. Most volt a legkomolyabb, amikor bepakoltuk tényleg a díszleteket, és felépítették a színpadot, hogy wow, ebből lesz valami, addig csak a próbák alatt is így elnézegettük, hogy hát jó, nem tudjuk még mi lesz a végén, de remélem, hogy igazából sikerült azt bemutatnunk, ami megszületett a fejünkben. Segítség! Segítség! Szonya! Jól vagy? Igen. Szerinted meghalt? Nem tudom. Az első világháború ideje alatt játszódó kétfelvonásos zenés darab rendezője egyáltalán nem volt könnyű helyzetben. Egy eddig még soha sehol be nem mutatott történetet kellett színpadra állítania. Nagyon-nagyon kemény fél éven vagyunk túl, ami a rendezést illeti, ugye meg előtte volt még egy fél év a megalkotás folyamata. A leghúzósabb az a főpróba hét volt, amikor hát szerintem mindenki ilyen 3-4 órát aludt. Nagyon-nagyon kemény volt, de a tegnapi premier meghozta a gyümölcsét, legalábbis úgy látjuk. Nagyon jó és pozitív visszajelzéseket kaptunk a darab kapcsán. Nem volt mindig könnyű, az biztos, de én nagyon büszke vagyok rájuk, hiszen mindenki szerintem erőn felül teljesített, és én nagyon-nagyon örülök annak is, hogy olyanokkal is nagyon jóba lettem, akikkel még korábban nem dolgoztam, gondolok itt akár az új tagokra, vagy a Kiskuntánc együttes tagjaira, táncosokra, tehát iszonyatosan jó fejek, és nagyon-nagyon jó volt velük együtt dolgozni, és én nagyon bízom benne, hogy jövőre, vagy ha nem is jövőre, akkor 1-2 éven belül újra egy ilyen nagyszabású produkcióban részt vehetünk. Ha szemébe könny kerül, a férfi földre terül, és könnyen megkaphatja azt. A szereplők és a segítők igen magas létszáma miatt indokoltá vált egy rendezőasszisztens kinevezése is. Ezt a hálás feladatot Rékasi Szabolcs vállalta el. Mint mondja, próbáról próbára egyre több dologra kellett figyelnie. Egyes jeleneteknél, hogy ki merről jön be, hát igen, a testhelyzeteket, meg ilyeneket kell fölírni, hogy mégis tudjuk később, föl legyen írva, hogy a későbbi próbákon meg legyen, utána tudjunk emlékezni, hogy tényleg ez így volt, mert rengetegszer volt olyan másik darabokban is, hogy múlt próbán elpróbáltuk, jó volt, aztán következő próbán megnézzük, hogy hát na most mégis hogyan álmodtuk meg annak idején. Lényünk egy forca létben, ilyet nem éreztem még. Fodor Tamás neve jól ismert a halasi színházba járó közönség számára. A Szeretlek, Caroline férfi főszerepét és a többiekkel való munkát igazi csodaként élte meg. Fantasztikus érzés ennek a csapatnak a tagjának lenni, mert egy kivételes, különleges tehetség a szerző, és különleges tehetségeket láthattunk ezen a színpadon, és biztos vagyok benne, hogy később nagyon-nagyon komoly és nagy nevet szereznek majd a szakmában, és lesz majd olyan nap az életünkben, amikor a tévéből azt fogjuk mondani, hogy igen, az ő darabjában játszottam, vagy esetleg vele játszottam, vele énekelhettem együtt, úgyhogy mindenkinek meg kell őrizni ezt az emléket. Az alkotók reménye szerint Caroline sikertörténete a halasi premiért követően még közel sem ért véget. Mindenféleképpen szeretnénk továbbvinni ezt a történetet. Kaptunk már felkérést Jánoshalmára, illetve Rúzsán gondolkodnak azon, hogy megpályáznak valamennyi összeget, és akkor abból el tudjuk vinni a darabot. De hát reméljük, hogy azért megtetszik valamelyik színháznak, és akkor megveszik. Jöjjünk még egy a nagy toronyóra, 100 csillagra